nem lehet meggyőzni egy embert, hogyha ő nem akar valamit látni, nem akar észrevenni. Én nekem az a tapasztalatom, hogy családon belül, családon kívül ja, persze. teljes képtelenség. Mindegy, az embernek a gyerekéről van szó. Ez így van, csak amíg ez a kapcsolaton kívüli, tehát hogy ő azt mondja, hogy a piac volt rossz, miközben te más gondolsz, itt fölösleges győzködni egymást. Csak egy befektető alapító kapcsolatban igen. A típusvita ilyen helyzetben az arról szól, hogy na, ha a befektető kétszer annyi pénzt adott volna, akkor még meg tudtuk volna csinálni. Én ezeket egyébként nem veszem magamra, és amiben fontos volt még ez a 2 év, én nagyon sok nemet mondtam. És azt hiszem, hogy az segített még abba, hogy a mostani működésemre azt mondjam, hogy oké, hogy sokkal többször kell különböző helyzetekben nemet mondani. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit céges podcastunk legújabb adásában. Én Oszkó Péter vagyok, és ez itt a Doxo Coffee Break. Mai vendégemmel befektetésekről fogunk beszélni, bár amikor megkérdeztem, hogy mutassam be, abban maradtunk, hogy befektető és vállalkozó, tehát nem vagy, hanem és, hiszen nagyon sok mindent csinált már. Kovács Zoltánt köszöntöm a stúdiónkban, örülök, hogy elfogadtad a meghívásunkat. Köszönöm a meghívást, szia. Pont ezért mindenről fogunk beszélgetni, a vállalkozás körülvevő világnak minden oldaláról. De miért van az, hogy te mind a kettőnek definiálod magad, miközben fura módon ebben a világban mindig megvan ez a kettőség, mintha az asztal két oldalának a valamelyik oldalán kéne mindig ülni? Hát az én életemben ez így alakult, hogy vállalkozóként kezdtem, sőt igazándiból azt hiszem, hogy sokkal több tapasztalatot is gyűjtöttem vezetőként, vállalkozóként, mint befektetőként, és az elmúlt 15 évben kezdtem el befektetni, és fokozatosan jutottam el oda, hogy ez egy lett, hogy nem csak vállalkozó vagyok, hanem... Igen, ezt onnan is lehet látni, hogy te vagy az a szereplő, akinek, hogyha tudni akarom, hogy mi van a befektetési portfóliójával, akkor felmegyek a LinkedInre, és ott vannak a célok, hiszen tisztséget is viselsz bennük, vagyis aktív vagy bennük, tehát egyszerre vagy ebben a két szerepben. Ez nehezen alakult ki, az első próbálkozások azok nem mentek könnyen. Nagyon sokan kicsit úgy érezték, hogy ez a két szerepkör ez nem tud egyszerre létezni. Én nagyon-nagyon örülök, hogy ez most arra letisztult, és örömmel dolgoznak általában azok a csapatok velem, ahova egyébként pénzt is adok, együtt is dolgozom velük valamilyen tisztségben, vagy valamilyen témát viszek nekik, vagy csak a bordon ülök. De ez azt jelenti, hogy így is keresel befektetési célpontokat? Tehát téged az érdekel befektetésként, amiben magadat is hasznosnak tudod látni valamilyen szerepben? Igen, ez volt egy pár évvel ezelőtt ez a kérdés, és aztán ezt rendeztem magamban, hogy ez nem. Tehát, hogy inkább úgy van, hogy nagyon szívesen. Tehát ahol olyan a csapat és olyan a téma, akkor nagyon-nagyon szívesen dolgozom velük. A Sapiensnek a vállalkozói, vagy vállalkozási oldala az inkább az, hogy a vezetői, cégalapítói, befektetői tapasztalatomból egy-két másik emberrel gyúrtunk egy tanácsadó céget, és ennek van egy accelerátor programja, most csinálunk. Mondd ezt azért el, hogy a Sapiens az micsoda, mert lényegében azért ez most az első kalapot, hogyha jól értem. Igen. Hát ezt 2 éve indítottuk, nem igazán tudtuk, hogy mi lesz belőle. Körülbelül 80-10 voltunk ott az első évben, de végül 2 maradtunk az alapítótársammal, Mányai Csabával. TEDx Danubia, így valószínűleg sokan ismerik. És ami lecsapódott bennünk az az, hogy sokkal több van általában azokban a csapatokban is, meg általában az ötletekben is, amiket látunk indulni, és úgy érezzük, hogy igazándiból javíthatóak azok a hibák menet közben, amiket a csapatok elkövetnek. Ha egy nagyon jó megfogható hasonlattal szeretnék élni, akkor tulajdonképpen bármelyik csapatsportot nézném, akár a foci is ilyen, akár akik szeretik a kosárlabdát, akkor tudják, hogy adatalapon ma már az, hogy érteni egy mérkőzést, vagy egy csapatnak a teljesítményét, az egy teljesen más szintű információ, mint ahogy mondjuk a
90-es években, 2000-es évek elején értették azt, hogy mi történik a csapatokkal, mi történik a pályán. És mi azt látjuk, és ezért csináltuk ezt a tanácsadó céget, hogy azt látjuk, hogy ezen a változáson a startupok, illetve a nagyvállalatok is keresztül fognak menni. Azt hiszem amikor a cégeknek a helyzetéről, meg a működéséről beszélünk, persze van egy pénzügyi, van egy controlling szemléletű kimutatás, de hogy folyamatosan terjednek el azok az eszközök, meg leginkább azok a logikák, meg működés, ami ennél egy ilyen megfoghatóbban a valóság értelmezésben messzebbre mutató dolgot mutat meg a cégekről, mint amit jelen pillanatban, amivel a vezetők vagy az alkalmazottak dolgoznak. Úgyhogy erre hoztuk létre a Sapiens-t. Az első egy évben néhány ügyfél kezdtük, és most már vannak nagy nemzetközi cégek, nagyvállalati ügyfelek, és elindítottunk egy olyan accelerátorprogramot, amit egyelőre kísérleti stádiumban van. Elképzelhető, hogy más accelerátorokkal fogunk együtt dolgozni, hogy annak a terhe, ugye azt tapasztaltuk az első évben tavaly, hogy nem Magyarországon keresik egyébként az accelerátorprogramokat a top startupok, hogy hát lépik ezt a lépcsőt, akkor most a nemzetközi piacra ide csinálni Magyarországra egy accelerátot, abban is van a logika, de nem biztos, hogy ez lesz az előrevezető, úgyhogy ennek még keressük a helyét ennek az accelerátor programnak. Van egy képzésünk vezetők, felsővezetők, alapítók, befektetők számára. De akkor igazából alakul a szolgáltatási portfólió, jól értem. Picit olyan, mintha neked erre hajlamod lenne, hogy úgy vezetsz egy vállalkozás, hogy közben derül ki, hogy az mit is fog csinálni, mint amennyire én emlékszem, még a 90-es évekre a Kirovszky is valahogy így nőtt fel a szárnyaid alatt. Igen, hát sőt a Carnation is, igen, amiben ugye a Balázsral alapítók voltunk, és aztán a Kirovszky is, igen. Egyébként ez érdekes, hogy pont ezt mondod, hogy volt néhány dolog, amit egy az egybe hoztam át ebbe a Sapiensbe, és az egyik az volt, hogy amikor én beszálltam a 3 építész mellé, akik egyébként a design stúdiót elkezdték az elején, a Gézára biztos, hogy emlékszem, a másra nem Kerti Gézára. Akkor ugye az első lépés az volt, hogy addigra már 2-3 év árbevételének megnéztem az összetételét, hogy milyen típusú szolgáltatásokkal keresték meg a céget, és ez adta a tevékenységi kört, és aztán erre építettük rá tudatosan egyébként, ahogy az online-nak a marketing része, meg a média része kezdett egyre jobban előtérbe kerülni, ezért így raktuk a hangsúlyokat, így vettük fel a vezetőket, így került Novák Péter, Gulyás János. Persze, ez még igazából ennek a digitális internet világnak az őskora volt, ahol igazából alakult minden, és te már akkor ott voltál. Ezt lehet, hogy most már kevesen tudják róla, de... Jókat röhögnek, amikor most erről dolgozom, és így mondják, hogy de hát, hogy akkor én még meg se születtem, igen. Igen, de hát azért van ennek ma már történelme. Itt nyilván megkerested azt az első vagyonodat, amit be tudtál fektetni utána. Miért maradtál ebbe a szektorba? Tehát azért sok ember, aki egyébként vállalkozóként csinált pénzt, nyilván elment ingatlan befektetésekbe, elment a pénzügyi szektorba. Te miért érezted úgy, hogy te a technológiai szektorban akarsz maradni? Nekem egyébként ebben a technológia, nekem ez csak az egyik elem. Tehát ugye a Kirovszky sem egy deep tech tevékenység volt, hogy finoman fogalmazunk, bár volt olyan, hogy 2 tucat Java fejlesztőnk volt, és Java-s projektek jelentették az adott időszakban a legnagyobb árbevételt, vagy az egyik legnagyobb részét. Én azt hiszem, hogy még mielőtt a 90-es évek közepén az egész internet őrület elkezdődött, én már akkor is mindig az üzletépítésen keresztül láttam saját magamat. Tehát az újdonság és az építkezés tevékenysége vonz igazából, és az ebbe az iparágba zajlik, tehát azért vagy itt igazából. Igen, egyrészt én azt gondolom, hogy van ennek a vállalkozásépítésnek egy ilyen nagyon felszabadító oldala, főleg azért, mert te teremted meg a kultúráját, te teremted meg igazándiból azt, hogy mit és hogyan akarsz csinálni. És nekem a 90-es években ez nem volt kérdés. Nagyon dolgoztam 1-2 helyen, amerikai cégnek a magyar leányvállalatánál, és hát, hogy mondjam, a cégkultúra része, ez nekem borzasztóan zavart.
És ezért nekem nem volt igazándiból kérdés, hogy ahhoz, hogy jól érezzem magam a munkahelyen, az nekem gyakorlatilag azt jelentette, hogy ne legyek alkalmazott. A másik része pedig a felszabadító erőn kívül pedig azoknak a termékeknek, szolgáltatásoknak a transformatív hatással foglalkoztatott mindig. Tehát engem mindig az üzlet mellett mindig ott volt az, hogy milyen hatással vagyok arra a környezetre, így van, ahova a termék vagy a szolgáltatás készül. És én alapvetően az üzletet én nem szoktam megállni a pénznél. Én azt gondolom, hogy a pénz és a profit is egy olyan következmény, ami, hogyha az ember jól csinálja, akkor majdnem azt mondom, hogy bizonyos méret fölött elkerülhetetlen. De hogyha ebben nincsen más, vagy nincsen több, akkor engem például nem emlékszem arra, hogy úgy igazán foglalkoztatott volna. Hogy találod meg a befektetési célpontokat, vagy ők hogy találnak meg téged? Mert egyébként ebben a világban azért inkább az a természetes, hogy aki befektetőt akar, azt keres. Én ugyanúgy loholok bizonyos startupok után, mint minden befektető. Tehát amikor látok valami olyasmit, akkor nagyon-nagyon jelzem, és tök szívesen megyek akár milyen formában velük, és keresem azokat a lehetőségeket is, amikor esetleg valaki, aki ilyen scoutingot csinál, esetleg az én pénzemet is beveszi. És, tehát ettől se zárkózom el. Egyelőre megkeresnek, tehát abban a szerencsés is kényelmes. Csak hogy kevésbé töltöd az idődet azzal, hogy a nyilvánosság előtt szerepeljél, és mindenhol ott legyél, és mindenhol mutogasd magad, mint befektető. Miközben ennek már kialakult a gyakorlata nagyon sok helyen. Ezért gondolom úgy, hogy neked valamilyen más technikád lehet arra, hogy az általad kívánatosnak tartott befektetésekkel találkozz. Körülbelül egy 2 évet szántam arra, hogy tudatosan mentem, jelen voltam, és építettem ezt a fajta jelenlétet, és annak a 2 évnek a számtalan befektetési lehetőségnek a kapcsán alakult ki bennem, hogy először szeretnék valamilyen szinten egy ilyen termék és szolgáltatás szinten definiálni azt, illetve feltételek szintjén is, hogy mi az, amikor én befektetek. És az accelerátor az tulajdonképpen onnan jött, hogy én sokkal több cégbe fektetnék be az alapján, hogy mennyire érzem a kémiát az alapítókkal, és mennyire tetszik az ötlet, mint amennyibe végül befektettem. És ott mennyi céget, vagy mennyi befektetésed van most? Csak hogy lássuk a nagyságrendet körülbelül. Nyitottak, tehát most is zajlik az egyik nagyobb befektetésemnek az eladási folyamata. Nyitott olyan 10-12 cégről beszélünk. Egy angyalbefektetőnek az egy teljesen normális portfólió, tehát itt én nem érzem úgy, hogy olyan kevés befektetést csináltál volna. De nagyon szeretnék fölmenni egyébként a havi egy befektetésre, tehát hogy azért én remélem, hogy ez a 24-es év végére ez lényegesen több lesz. De amit szerettem volna elérni, hogy nekem ahogy ezek a startupok fejlődnek, tanulnak, adaptálódnak ahhoz, amikor egy ötlettel elindulnak a piacon, ott egy nagyon nagy problémát látok. És egészen eddig, amíg ezt nem tudtam megfogni, és nem raktam tulajdonképpen a saját fejembe rendbe, hogy mi az, amit keresek, és hogy ez feltételként, vagy amikor egy beszélgetésben ez hogyan tud előjönni, akkor addig nagyon óvatosan fektettem be. Tehát azért is nem voltam jelen, és aztán ebből lett az accelerátor program, és ebből lett a tanácsadó cég, tehát végül is minden ebből lett. Úgyhogy amint ez a dolog lábra áll, ez egyébként fontos ez a cég nekem, akkor én azt gondolom, hogy utána az én és a márka jelenlétem is egy picit aktívabb lesz, de ez nagyon, nagyon fontos volt. Egy bizonyos szint fölött, egyébként én azt gondolom, hogy növekedési fázisban, ahol már Series A befektetők vannak, ott már nagyon megfogható, hogy mik azok a KPI-ok, ami nélkül nincsen befektetés. De hogy ez hogy néz ki közvetlen akkor, amikor még csak egy alapító van, vagy 2 alapító van, és hogy néz ki a sztoriban, hogy lehet ezeket a dolgokat validálni. Ez sokkal személyesebb mindig, sokkal esettibb jellegű. Igen, de hogy az is egy kérdés, hogy
hogy lehet megtalálni azokat, akik utána már ezen a szinten értik azt, hogy mi lesz majd pár év múlva az a hurdle, amin az a gát, amin át kell majd jutniuk ahhoz, hogy tovább tudják finanszírozni és fejleszteni a cégüket. Itt ugye én azzal szembesültem. Vannak személyiségjegyek, amiket keresel? Tehát ami nálad egy belépő ahhoz, hogy egyáltalán beszélgess valakivel? Nem tudnék főleg ennek a közönségnek, akinek ez a beszélgetés szól, nehezen hiszem, hogy olyat tudnék mondani. Egy kicsit többre értékelem szerintem az átlagnál a kíváncsiságot, és hogy azokat a meggyőződéseket, azokat egy biztonságos távolságra tartja magától, ahol még mindig meg tudja nézni, ellenőrizni tudja, hogy vajon azok a meggyőződések, amik nagyon sokszor egybenülnek a saját személyével, meg az ötletével, meg a cégével, meg a nem tudom én mivel, hogy azokra tud-e kritikusan nézni. Pont azt akarom kérdezni, hogy önreflexió mennyire fontos? Önreflexió borzasztóan fontos. Tehát, hogy szerintem az önreflexió az egy csomó olyan tudatos működésnek, mert ugye akkor tud a működésem először tudatos lenni, amikor észlelem azt, hogy milyen, és azt mondom, hogy lehet, hogy most erre nem ösztönösen, meg nem tudom, a félelmemből, vagy nem tudom, miből reagálok, a bizonytalanságomból reagálok, hanem erről most itt az ideje, hogy keressek referenciapontokat, meg kérdezzem a környezetemben a befektetőmet, vagy hogy ezt hogy látja. Az, aki erre nem képes, biztosan nem fog befektetni. Mennyire van gyakorlatod a társbefektetésekben? Tehát, hogy más befektetések? Óriási. Ugye én ezzel kezdtem. Szerintem az elején megspóroltad azt a kört, amikor a Kiroszkit említetted, meg a befektetői, meg a vállalkozói tevékenységet, hogy én ugyanabban az első Jeremys körbe tanultam ezt a VC tevékenységet, amit szerintem még előző életedben te voltál az egyik, aki szintén csináltam, így van. Csináltad is, meg szerintem bábáskodtál is ennek a programnak, bár technikailag nem hozzá. Nem, hál' Istennek egy másik minisztériumhoz tartozott, tehát sokféle, mindenféle összeesküvés elmélettel találkoztam erre, az egy Jeremy programhoz közön volt, szabályozóként azzal még nem, és hál' Istennek nem is volt közön, de nagyon az elején bele kezdtem az egyik ilyen alapirányításába, és elég úttörők voltunk ott is, sok mindennel, befektetésekkel, exitekkel, minden mással. Úgyhogy igen, elég régóta látjuk egymáson, hogy ki mit csinál. Én is nagyon hiszek a társbefektetésekben, mert ez egy nagyon kockázatos műfaj, és ennek a kockázatoknak a különböző karakterű befektetők közötti megoszlása, különböző tudásokkal való porlasztása, az nyilván sokat számít. Csak ezzel kapcsolatban egyre gyakrabban merül fel egy érdekes kérdés, hogy amelyet, hogy kockázatokat oszt meg a társbefektetés, hogy mennyire vakít el. Tehát mennyire egyszerűsíti le az ember a döntéshozatalát, mennyire felejt el részletekre odafigyelni azért, mert egy másik befektető úgyis befektet, tehát akkor nekem miért kell jobb megnézni, ő már biztos jól megnézte, miközben ő is azt gondolgatja, hogy hát ha az illető, vagy mi befektetünk, akkor mi már ezt jól megnéztük. Sőt, azt is látom, hogy vannak ügyes, lehet, hogy rossz szó, hogy szélhámos hajlamú vállalkozók, de hát egy startupertől mindig azt is várjuk, hogy feszegesse a határokat, akik erre rá is játszanak. Hogyha hozzánk küldenek egy bemutatkozó levelet, hogy én már tárgyalok XY-nal, és mi erre azt válaszoljuk, hogy jó, mi is megnézzük, akkor az XY-nak is azt mondja, hogy hát az Oszkó Péterék is már tárgyalnak velem, úgyhogy igyekezz és hozzá egy gyors döntést. Tehát mennyire érzed, hogy kockázat is van a társbefektetésekben amellett, hogy közben segítjük egymást? Én ezt ebben rengeteg időt öltem bele, azt hiszem. Ugye a Jeremy-ben én abban a programban voltam benne, ahol meg lehet említeni az alapot? Persze. Ugye Táncos Péterék, a Euroventures-nek a 4-es alapjával dolgoztam együtt, 6 befektetésen dolgoztunk, 3 befektetés lett. Ami kifejezetten co-investment alap volt. Ez egy kifejezetten co-investment. Csak úgy lehetett befektetni. Csak úgy lehetett befektetni, igen. És nekem ez egy nagyon-nagyon jó tanulópálya volt, mert ugye a Péterék utána feljebb léptek, és ők már most nagyobb befektetés, tehát akkor kifejezetten együtt korai befektetéseket csináltunk, szinte minden ilyen 0 kilométeres, sokszor egy Excel volt, nem volt még website se, amikor befektettünk, de hát ők előtte és utána is feljebb voltak, csak ez a program volt. Ez a program volt, így van. Így van, viszont én
ennek a 10 éves együttműködésnek a kapcsán beleláthattam abba, hogy működik igazándiból egy jól működő regionális fókuszú, igazándiból egy klasszik VC. És aztán amikor ez a program véget ért, és ugye még mindig adogatok el, pont az egyik exit, amin dolgozom, az még egy olyan befektetés, ami akkor született, akkor nekem nagyon-nagyon evidens volt, hogy társakkal dolgozom. És a mai napig is dolgozom azokkal a társakkal, akik jöttek szembe. De azt mondod, hogy a te látásodat nem homályosítja el, hanem ugyanolyan kritikusan vizsgálsz meg minden befektetési célpontot, független attól, hogy kik a társbefektetők. Én azt gondolom, hogy fázis is válogatja, ticket is válogatja, tehát csináltam olyat, amikor azt mondtam, hogy ebben most szeretnék ezzel a csapattal menni, és végül nem voltam meggyőzve. Olyan is volt egyébként, hogy a deal vitt el, tehát hogy nem a társbefektetők, nem a cég, hanem konkrétan az ajánlat is. Azt mondtam, hogy figyelj, egyébként a alapító jó, hiszek benne hosszú távon, de olyan a deal, hogy inkább úgy mondom, hogy olyan a deal, hogy erre semmiféleképpen nem mondok nemet, még akkor is, hogyha egyébként vannak komoly rövid távon, tehát a cégnek az első 1-2 évében komoly koncertjeim vannak. És ez ennél a cégnél ez a taktika egyelőre bejött aztán, hogy nyilván ezekkel én azt megtanultam, azt hiszem, hogy arra jó a saját cégek, hogy az első olyan pont, amikor valamilyen komolyabb dolog, exit-szerűség tud egy cég életében történni, akármennyire feszesen csinálják, az általában 5-10 év. Most persze vannak azok az acqui-hire-ök, amik elviszik akár gyorsabban is, de hogy... Meg vannak olykor szerencsés körülmények. És vannak szerencsés körülmények, amik ezt... De hogy ugye mindig ez az időhorizont, de szerintem neked is ez a tapasztalatod. Tehát az, hogy 5-10 évnél valami, főleg olyan, ami egy nagyobb fókuszú, tehát nem egy nagyon-nagyon szűk egy piac, egy termék típusú dolog, szinte biztos. Meg volt olyan portfólió cégünk, amiben még régen portfólió sapkába fektettem be, onnan már eljöttem, elindítottuk az új befektetési csoportot, majd új befektetőként még beszálltunk ugyanabba a cégbe, és utána csináltunk belőle exitet, tehát hogy egész hosszúra nyúló történetek tudnak kialakulni. A társbefektetőknél egyébként ugyanúgy nézem azt, hogy az, ahogy ők értékelik a helyzeteket, az, ahogy a másik félnek, tehát mennyire képesek egy plurális, egy ilyen valóságértelmezést kezelni. Ez egyik ember így látja, a másik ember úgy látja, képesek-e egy ést rakni, tehát nem az, hogy kinek van igaza, hanem azt, hogy ha mind a kettő igaz, akkor hogyan tudok én is adott esetben a döntésemen módosítani. Olyan esetekben, ahol azt látom, hogy erre nincsen meg az igény, vagy a képesség olyan is van, akkor én azt hiszem, hogy inkább eltáncolok, és nem keresem ezeket a dolgokat, mert azoknak a vitáknak ezt is megtapasztaltam ez alatt a 10 plusz év alatt, hogy azon hónapokon, éveken keresztül újra meg újra azon győzködjük magunkat, hogy ki látja jól a dolgot, kinek van igaza, annak már semmi értelmét. Az igazságért harcolni az egónak lehet, hogy jó motiváció, de hogy eredmény nehéz vele elérni, az egész biztos. De és itt a másik ember helyett is mindig csak azt tudja meghozni a döntést, aki ezt gondolkodik, mert ugye a másikra nem tudja ezt ráerőltetni. Persze, de erre pont picit érintjük azt a témát, amire még rá akartam kérdezni, mert fontos, hogy az ember a sikereit kitegye a falra és motiválja magát azzal, hogy mindig ott van előtte, de ez a iparág csak úgy működik, hogyha a kudarcokat sem söpörjük a szőnyeg alá, hanem értjük, hogy miért történik, és tanulunk belőle. Nem akarok most kifejezetten vájkálni abban, hogy milyen ilyen élményeid voltak, de neked van erre technikád? Tehát mit csinálsz azokkal a befektetésekkel, amik láthatóan akadoznak, nem működnek, nem hozzák a célokat, milyen módszertannal próbálod akár életben tartani őket, akár hozzásegíteni ahhoz, hogy levonják a következtetéseket? Egyelőre nem vagyok kitéve annak, hogy bárki más felé el kelljen számolnom. Hogy saját pénzt fektetsz be. Saját pénzt fektetek be, egy családi SPV-nken keresztül,
és hogyha ezt formalizálom, akkor azt hiszem, hogy akkor már változhatnak a szempontok. Az, amit mondtál, az nagyon-nagyon fontos. Egyébként nincsen erre egy rituálém, hogy évente előszedjem ezeket a dolgokat, de azt megtanultam a Euroventures mellett, hogy mennyire fontos azokat a feltételezéseket, meg azokat a tapasztalatokat valamilyen módon rögzíteni, mert az ember mindig újra keretezi a dolgokat. Akkor azt láttam fontosnak, azt gondoltam, hogy azért történt, aztán már utána fél évvel később már egy másik magyarázatot adok erre. Tehát ugye az embernek a saját döntései és a saját működése is egy olyan dolog, amire érdemes nagyon-nagyon kritikus szemmel nézni, mert hajlamosak vagyunk nagyon megengedőek lenni. Magunkkal szemben, sokkal kritikusabbak lenni másokkal szemben. Pont így. Úgyhogy nagyon sok rossz befektetésem van, sőt, hát igazándiból az első 6-7 befektetésem, amit még a Collabs-el csináltam, azok közül nem is tudom, talán, hogyha egy életben van még, mert nem feltétlenül prosperál, mert nagyon régen nem volt árbevétele, csak még nem szűnt meg. Tehát, hogy ez ennyire igaz. És egyébként alapítóként is a Covid előtt pont egy ilyen kicsit a pattájnak a sikerén felbuzdulva csináltunk két társammal egy vállalkozást is, aztán 4 hónap után hagytuk abba, mert pont az időzítés egy ilyen tesztkonyhával indultunk, és pont olyan volt az időzítés, hogy amikor a Covid elindult, rögtön el is engedtük, és már csak a céget tudtam használni, meg a benne lévő veszteséget. Szóval, hogy nagyon sok ilyen sztori van, és nyilván próbálom megérteni akár alapítóként, akár befektetőként, hogy mit lehetett volna más játékfejlesztő cég. Szerintem neked is van játékfejlesztő céged, ami szerintem mindenki csinált mobil játékfejlesztő cégben, szerintem mindenki fektetett be. Mobil játékfejlesztő, de igen, tehát a játékiparban, az e-gaming területre mindenki úgy gondolta, hogy robban, nem lehet mellé nyúlni. És mindezt úgy csináltam, mindezt úgy hoztam ezt a befektetési döntést, hogy valaki javasolta, hogy beszéljek valakivel, aki ebben az iparágban van, sikeres, tudja, hogy mit jelent ebben játékot piacra vinni, ismeri a revenue sharing modelleket, a kiadóknak a működését, a saját kiadás, mindent tud. Elmentem, elmondta, és ennek én azt mondtam, hogy ezzel a csapattal meggyőztem magam, hogy szívesen dolgoznék, volt egy befektetőtársam, együtt csináltuk, és aztán már körülbelül azt gondolom, hogy kevesebb, mint egy év alatt már látszott, hogy ez nem megy sehova. A cég egyébként életben van bevétele, nem fenyegeti azt, hogy meg fog szűnni, de mint befektetés nem megy igazán sehova. Tehát nem. Olyanban voltak egyedi tapasztalataid, hogy az alapítókat hogy lehet kezelni ilyen helyzetben, vagy hogy lehet hozzásegíteni ahhoz, hogy értelmes következtetéseket vonjanak le, és ne egy ilyen egymást hibáztató felesleges konfliktus helyzet alakuljon ki? Nekem egyetlen egy dolog működik, és ennek a működése is úgy érzem, hogy nagyon-nagyon-nagyon korlátos. Tehát, és ez pedig az, hogy amellett, hogy én kérdezek és elmondom a saját véleményemet, amellett gyakorlatilag tehát a kapcsolatunkban lévő bizalmi szintet azt megpróbálom ettől külön kezelni, és ameddig ebből nekem anyagi, vagy bármilyen más egyéb kockázatom nem adódik, addig ezt a bizalmi szintet ezt nagyon magasan tartani. Hogy ő soha ne érezze úgy, hogy ez egy olyan kapcsolt dolog, hogy az én szememben az ő értékessége az azon múlik, hogy hogyan működik a cég. Ha ezt a kettőt összekapcsolom, nekem mindig az a tapasztalatom, hogy az félre fog menni. Nem lehet meggyőzni egy embert, hogyha ő nem akar valamit látni, nem akar észrevenni. Nekem az a tapasztalatom, hogy családon belül, családon kívül teljes képtelenség. Mindegy, az embernek a gyerekéről van szó. Ez így van, csak amíg ez a kapcsolaton kívüli, tehát hogy ő azt mondja, hogy a piac volt rossz, miközben te más gondolsz, itt fölösleges győzködni egymást. Csak egy befektető alapító kapcsolatban a típusvita ilyen helyzetben az arról szól, hogy ha a befektető 2-szer annyi pénzt adott volna, akkor még meg tudtuk volna csinálni. Én ezeket egyébként nem veszem magamra, és amiben fontos volt még ez a 2 év, én nagyon sok nemet mondtam. És azt hiszem, hogy az segített még abba,
hogy a mostani működésemre így azt mondjam, hogy oké, hogy sokkal többször kell különböző helyzetekben nemet mondani. Ez lehet akár egy befektetésre, lehet egy ilyen dologgal egyet nem érteni, tehát hogy figyelj, ezt őszintén megmondom, hogy ezzel nem értek egyet. És nagyon sok mindent ezekből a lehetséges vitákból, vagy hogy mondjam, tehát az, hogy megnézni, hogy milyen elfogulatlan a működése a csapatnak, vagy a vezetőnek, én azt gondolom, hogy társbefektető ide vagy oda, azt én nem tudom megspórolni. Tehát mivel én azt gondolom, hogy 5-10 év időtávval képtelenség megmondani, még soha nem az ötlet volt az, ami senkinek, hanem hogy milyen a lehetőség. Nem a lehetőség lesz, hanem mindig a végrehajtás lesz. És a végrehajtás, igen. Milyen az elvégzett munka, milyen a rugalmasság, a kritikus, amiről beszéltünk. Tanulási képesség, igen. És én azt gondolom, hogy ezt viszont mindig előre kell. Tehát, hogy az legyen valakinek a befektetési tézise egy csapatnál, hogy ők majd mekkorát fognak fejlődni, mert most még ebben nem jók, de majd ebben milyen jók lesznek, ez most a működésre, ezekre a dolgokra gondolok kifejezetten, az egy téves, én azt tanultam meg, hogy az egy téves tézismondat egy ilyen befektetésnél. Az, hogyha ezekben szuperek, akkor is végtelen mennyiségű fejlődés van előttük, mert hogy főleg ebben a felgyorsult és hihetetlen intenzív környezetben, amiben élünk, gyakorlatilag kizárt dolog, hogy enélkül értéket lehet teremteni, és hogy azt bármilyen formában egy befektető vagy a csapat maga monetizálni tudná. Volt egy ilyen félmondatot, hogy egyelőre saját pénzt fektetsz be. Ebben vannak változó terveid? Őszintén szóval nagyon régóta az a tervem, hogy én ugye kb. 1 millió euróval kezdtem el ezt a mai árfolyamon már kevesebb, de hogy annak idején az kb. 1 millió euró volt. Most kb. 3 millió euróval dolgozom. És azt is látom, szerintem mindenki, aki ezzel foglalkozik, hogy vagy azt csinálom, hogy ettől függetlenül bevételeim vannak, és akkor most erre a Sapiens valamilyen szinten választ ad. Hogyha a Sapiensnek olyan cashflow-ja van, és gyakorlatilag az én opportunity costomat ki tudja termelni, akkor ez tehermentesít. De egyébként ezzel a megtérüléssel, amivel dolgozom, ez nem tudja igazándiból kifizetni még a bérköltségemet. Ahhoz körülbelül 10-szer, de hogy mondjam, ahhoz, hogy ez igazán üzlet legyen, mint egy ilyen befektetési tevékenység, az inkább azt mondanám, hogy 5-10-szer, tehát sokkal, bocsánat, nem 10-szer, hanem egy nagyságrendel. Tehát 3 millió helyett 300 millió eurónyi befektetés. 300 millió euró azért az már több alap. Ami nemzetközi szemmel is látható. Én is azt gondolom, hogy ez a fajta VC tevékenység, ez mondjuk 20-30 millió eurónál kezdődik, önfenntart, igen. Így van, tehát nem véletlen, hogy a hazai viszonyok között azért, aki ilyennel foglalkozni akar, az egy idő után próbált őket bevonni a saját megtakarításai mellé. Hát mi is ezt az utat kezdtük el már jó régen, úgyhogy nem lep meg, hogyha te is ilyesmin gondolkozol. Vannak-e területek, amik érdekelnek kifejezetten? Tehát van-e olyan, hogy konkrét iparágon belüli területekre érzed magad leginkább alkalmasnak, vagy érzed a leginkább érdekesnek befektetési szempontból? Én úgy érzem egyébként, hogy az átlagoshoz képest a B2C és a B2 SMB nekem nem annyira idegen. Tehát én szívesen foglalkozom azzal a kategóriával, amire Európában is vannak nagyon nagy alapok is, akik szeretnek erre fókuszálni, főleg azok, akiknek volt már exitjük ebből a témából. Én ettől nem idegenkedek, és azt tudom, hogy tehát ilyen fejjel gondolkodva építetted a karriert, így van. Hogy annak idején, amikor ügynökségeket építettél, akkor mégiscsak a fogyasztókat próbáltad megszólítani mindig. Így van, azért ebben a B2B-nek ez a long tail része azért az valamennyire újdonságot jelent, de igen, azt is meg lehet magyarázni, hogy az miért. Egyelőre nem szűkítem le de hogy nagyon sok olyan téma van, hogy amikor megkeresnek, akkor azt mondom, hogy... Tehát te hajlandó vagy B2C típusú technológiai startupokkal foglalkozni, akkor szerintem te a kevesek táborát szaporítod ebben a régióban, mert egyébként mindenki kényelmesebben érzi magát a B2B típusú
startupok. Én azt gondolom, hogy az enterprise sales, most is van ilyen befektetésem, nagyon sok, sőt egyébként egyik cég, akivel elkezdtük ezt az Accelerator programnak a tesztjét, ők pont ilyet csinálnak, és azt gondolom, hogy az enterprise salesnek megvannak a maga kockázatai. Tehát, hogy csomóan úgy gondolják, hogy ez egy alacsonyabb kockázat. Én nem gondolom, hogy alacsonyabb kockázat, más típusú kockázat. Van egy tervezhetőbb, kiszámíthatóbb útja, meg nyilván nekünk is, meg nagyon sok mindenkinek ebben van kapcsolatrendszere. Kisebb piacokról könnyebb globálisan építkezni, mert nem vagy kiszolgáltatva annak, hogy más nyelven, más piacokon kell tudni kommunikálni, de mondjuk sokkal hosszabbak a célciklusok, egyedi döntéseknek van kitéve az ember, nem általában nagy tömegű fogyasztókat kell meggyőzni, úgyhogy, és nyilván van, aki ezért jobban van, aki ahhoz. De akkor a ígéretes B2C startupjaink lesznek, akkor mindenképpen fel fogjuk ajánlani közös befektetésekre. Előre is köszönöm. Én nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, és köszönöm, így ilyen vesélyezés jelleggel egy témát át tudtunk beszélni, és hát bízunk benne, hogy akkor lesz társbefektetésünk is hamarosan. Így legyen, köszönöm. Köszönöm, sziasztok, köszönjük, ha néztetek minket, ha érdekesek ezek a beszélgetések, kövessetek, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, vagy hallgassatok minket a Spotify-on. Sziasztok!